Nem így tervezte a trianoni békediktátum 100. évfordulójának megemlékezését a tolnai városvezetés néhány hónappal ezelőtt. A szervezők szerették volna méltó módon megünnepelni a Nemzeti Összetartozás napjának centenáriumát. Év elején még hosszabb ünnepi műsorra készültek, amint testvértelepülései képviselői is részt vesznek, ám a járványügyi helyzet miatt ez nem jöhetett létre. Ugyan ma nem tudunk sokan együtt ünnepelni, mint ahogy az elmúlt hónapokban nem tudtunk se anyák napját, se húsvétot, se március 15-ét, se születésnapot együtt ünnepelni. De azért én azt gondolom, hogy legalább lélekben meg tudtuk fogni egymás kezét, és én azt szerettem volna, és azt szeretném a mai nap, hogyha lélekben fognánk meg egymás kezét. Az egész esztendőt a nemzeti összetartozás jegyében képzeltük el. Olyan programokat szerveztünk, melyek erősítik az összetartozás élményét a bonyhádiakban és a határon túlélő testvértelepülések lakóiban, mondta Filóné Ferenc Ibolya polgármester. A trianoni békedekrétum aláírásának 100. évfordulójára a város különleges módon emlékezett meg. Június 4-én rendhagyó módon emlékeztünk a trianoni békediktátum 100 éves évfordulójára. Készült egy kis film, amely a város honlapján és Facebook oldalán is látható, és amelynek közelműködésében nagyon sokan segítségünkre voltak, amelyet ezúton is hálás szívvel köszönök mindenkinek. Készültek még kis filmek, de azok a határon túlról érkeztek. Felvidékről, Tardoskedről, Székelyföldről, pedig Madélfalváról és Borszékről testvértelepüléseink polgármesterei adták át üzenetüket Trianon alkalmából. Bonyhádon, ahogy az ország többi részén is, megkondulnak a templomi harangok délután fél 5-kor, majd fáklyás felvonulással ér véget a megemlékezés.